sokan jönnek Buda városába, Vitéz jó vajdályok János hívására. Szépen összegyűlvén királyra szavazni, háromszor az égbe koronát feldobni. Háromszor repült az korona az égbe, háromszor is szállt az Mátyás szép fejére. Így lett az országnak jó Vitéz vezére, így lett az magyarnak dicső fejedelme. Milyen király volt ő, íme bizonysága, igaz tetteinek szép históriája. Nem igen akad olyan ember a budai piac téren, aki felismerhetné Mátyás királyt ebben a gúnyában, amely leginkább egy lókereskedőhöz teszi őt hasonlatossá. Mert fölötté bölcs dolog, ha egy uralkodó elvegyül a nép között, ki tudni titkos kívánságait, megfigyelni köznapi dolgait, és oly híreket gyűjteni, amelyekről még a magas kancelláriának sincs tudomása. Fiatal ember, hadd jósolom meg a jövődet. És hány garasért, néne? Úrfélének, csak aranyé jósolok. Bak vagy, néne, hogy nézhetsz úrnak egy lócsiszárt? Akkor volt ő lókereskedő, amikor te kódus. Honnan veszed ezt? Nagy hírnek, nagy az ára. Mondd csak bátran, aranyat kapsz fizetségül. Azt nem tudom, fiam, hogy úr létedre miért öltöztél kupecnak. De azt tudom, hogy ma holnap urrá leszel, tám még királlyá is. De ha lopni nem még mielőbb, úgy meghalsz legelső neved napján. Még ma este lopnod kell, jó uram, hiszen holnap Mátyás napja lészen. Névnapot ülni hívott meg a főkamarás, nehogy halotti tor légyen az ünnepi mulatságból. Ne most neves bolondom, hanem majd akkor, ha a főkamarás kopói kapnak a lábad felé. Mert a szentek nevére, még ma éjjel elcsenünk tőle valami apróságot. Hadd legyen mint réfálkozni a holnapi fogadáson. Nem nékem kell lopni, hanem te néked. Elkél a segítség egy ilyen kezdő tolvajnak, mint én. Itt vagyok már. Nézd, megvan. Mi ez? Egy kanál. Ezt csentem a főkamarástól. Mutasd a király kupáját. Íme itt van, főkamarás uram. Tehát ne feledd, még odakünk beleszórod a méregport, és mire ideérünk, a bort is bétöltöd a kupába. Ha ügyesen kínáljuk Mátyást, én már holnap király leszek, te pedig hamarost miniszterem. Minden parancsot szerint részen, kamarás uram. Üdvözl légy, nagy jó uram, szerény hajlékomban, melynek kapuját először lépi át a magyarok királya. Fogadd szívesen a szerény ajándékot, felség, a belé töltött bor pedig köszöntse Mátyás napját. Isten éltessen, uram királyom! Köszöntelek és köszönöm, főkamarás uram. Jutalmul királyi kegyben részesülsz. Előttem ihatsz a serlegből. Nem érdemlek én így nagy kegyet, felség. Így áll elébb te. Ej, kamarás, ellent mondasz királyodnak? Így áll hát!
de egy kortyot szolgádnak is hagy belőle. Őrség! Kegyelem! Kegyelem! Kegyelmez fejemnek, felség! Köszönöm a szíves fogadtatást, főkamarás. És engedd meg nekem, hogy boroskupád helyett ez a kanál, mit tőled loptam az este, ez legyen névnapi ajándékom. Most pedig vigyétek őket! Te pedig, jó bolondom, kerítsd elő, aki engem másodszor szülte világra, hisz nélküle már soha nem volna többé számomra Mátyás napja. Meg lesz, felség! Hálás vagyok, néném, a jóslatodért. Jutalmul itt e kanál, mely mindenkor megnyitja előtted és családod előtt e palota szobáit és konyháját, mint haláli. Köszönöm, felség, mert hát e kanál nem egy kicsin család segítsége lészen. Jósolsz-e nékem, néne? Mátyás napján is. Most nem a tenyeredből jósolok, felség, hanem csak szívemből, hisz ehhez még jós tehetség sem kell. Míg magyar ember él a földön, addig nevedhez mindig hozzá fogja tenni. Mátyás, az igazságos.